Üdvözlök mindenkit! Befelé! De ott egy nagyon rövid akadós stream megint. Ez biztos addig fogok kistreamelni, amíg már nem tudok. Oké. És akkor Aloyékkal jövünk. Albédóval meg később majd még lesz dolgom. Végre Aloy elérte a 80-as szintet is. Egyébként nem tudom, hogy ez ilyen szülinapi ártak, amiket én is be szoktam tenni az indexképekbe, ezek a hivatalosak. Aloyról egy sincs, gondolom biztos vagyok benne, hogy valami jogi probléma miatt. A Sony ezeket szereti. Oké, mellé jön egy csicsi. A kalapból. Női lett. És egy naida. Na, jó lesz. Jó, nagyon régen volna naida is a csapatban. Na szóval akkor... pénzünk nincs. Az még mindig nagyon jó. Jó, az expedíciókért. Még elmegyek. Hopp, és csak mennek. A tánanyjal nem lehet lopakodni, mint Kiranával. Úgy, nagyon jó. Még minimális mennyiségű pénz. És volt, nincs. Ó, még seniorra ellen is mehetünk. Jó, 60-at erre elviszünk, főleg, hogy... na basszus. Gyilkolni velük nagyon nem fogom tudni. És mindegyik nulla. Jó, baladunk, van egy pár. Nem tudom azokat átkraftolni. Egyébként. Csak hogy egy kérdés. Ha a bosszok, amiket dobnak, azokat se lehet, akkor... jó, talán a talentet. Nem rohadtul nem lehet. Nem tudom, mire gondoltam. Jó, csapatot nem fogok váltani, de így is katasztrofális lenne ezekkel megindulni. Vagy segítsek Gigi-nek. Vagy szedjek ekvizit nővéletnek. Az biztos, hogy ezt nem fogom tudni fejleszteni ezzel a csapattal, és nem vagyok hajlandó leváltani. Vagy felfejleszteni a string lesz, jó, így is. Így is szinte csak morálra kéne rámenjek. Jó, akkor viszek egy Prosperity-t. Főleg inkább. Jó, másnap még kell a DJS is.
Töltsem ezt a duplát. De mert morára meg XP-re. Na, mondom. Megint mi a fasz van ezzel a géppel, hogy nyomok valamit és nem működik. Jó, növényletnek meg equity. És sincs így new tea. Lesz majd Naidának, ugye? Ja, is kevés van. Meg ki is koronázhatnám. Jó, maradék 140. 80-as XP-re, maradék marára. Vagy akár többet. Még egy. Még mindig nem tudom, mi az akadály annak, Aloy-ra, hogy Aloynak legyen akár egy cancellation-je is, mert fogadni mernék, hogy még ha az ilyen szülinapi ártak, amiket szoktak csinálni a hivatalos csatornáikon, nincs is, fogadni mernék, hogy azért még jogi problémába ütközik. Most a cancellation szerintem nem kerül semmibe tőlük, mondjuk egy évente, mint mondtam már itt ezerszer a streameken, hogy akkor megjelent a Horizon Forbidden West, meg a VR játék, akkor igazán lehetett volna egy cancellation, hogy
Jó, hogy még mindig itt van az a karakter, és amúgy lehetne is őt fejleszteni egy kicsit jobban. Első ilyen együttműködés, és az utolsó. Nagyon elcseszték. Pusztulj! Ez már csak elaprózva. Jó, nem duplán tettem a duplát. Egyelőre nem akart jobban, mint tegnap. De utána néztem azért, hogy mi okozhatja a gépnek az ilyen akadását, mint például jobbklik és böngészőbb és nyomok egy jobbkliket és így pár 10 másodpercig így akadozott a rohadék. Megnéztem, mi lehet a probléma, és így bármi lehet a problémája, hogy az igen, bazd meg, hogy a tech világban ilyen szintű megoldások vannak, hogy mit tudom én. Szóval örülök, hogy az orvoslás nem ragadt meg ezen a szinten, hogy van valami bajod, és így, hát ez bokassüllyedésen keresztül, tüdőrákon át, de dologgyékig bármi lehet. Az igen. Zsenik. Elmész felfájásra, aztán másnap műdik a lábadat. Elképesztő. Na de mit akartam? Aloy, akkor valószínűleg majd kell hozzá nyíl is. Jó, maradjunk monsterben. Múltkor is azt szívtam be, hogy ezt megmondom, hogy bármikor elromlik ez a tetves gép, akkor azonnal elviszem és nem próbálok meg intézkedni. Mikor tavaly augusztusban mi miatt még késett az, hogy újra kezdjem a streamelést. Néztem, hogy olyan probléma volt, hogy egyszerűen elment a kép és csak hangot hallottam, hogy akkor biztos a videókártya. Rendeltem egy új videókártyát, és nem az volt. Nem a tápegység volt a hiba, hanem a szak. Még jó, hogy utána néztem annak, amiknek nem kellett volna, és hibás infót adott, zsenik. De annak a szűrreállítását, hogy játszok a játék, közben hallgatok zenét, elmegy a kép, közben még megy a zene, akkor ki gondolna, hogy igen, a tápegységgel van gond, hogyha és nem tud rendesen államot szolgáltatni, akkor ne szolgáltasson semmit rohadt életbe. Fogadni mernék, hogy akkor csak akkor ennek nem tud államot szolgáltatni, akkor a monitornak nem tud államot szolgáltatni. De könyörgöm, szoftveresen nem lehetne megoldani, hogy Windows kérne, hogy hello, hiba van, ezzel, vizsgáltass ki, vagy valami. De nem, nincs ilyen. Annyira figyelmesek. Azt már mondtam egyszer, hogy
Régebben még a Windows 7 ki tudta írni, hogy amikor nagyon lassú lett, hogy memóriagondok vannak, kiírta ugye a bal felső sarokba, egy ilyen kis ablakba, hogy kevés a memória, zárjon be programokat és indítsa újra a gépet. Oké. Múltkor, amikor memóriagondok voltak, ez a fostosszal Windows 11-en, tényleg egyszerűen vállalhatatlan, amit ezek művelnek ott a Microsoftnál. Egyszerűen akad, pittyeg, és nem történik semmi. Egy tetves üzenet. Még annyi sem. Utána a fegyverére is adhatnék, de... Jó, inkább legyen meg a 80-as szint előbb. Mint a fegyverén. Ja, egyébként meg már is tervezhettem volna. Hát nem szóltál, hogy éppen döglődsz. Palád. Mindig. Sose hagyja ki. Palád is eljátszotta a Windows 11-et. Éppen haldoklő, de azért... nem szólok, nehogy megzavarjam közben. Szerencsét, hogy éppen a Leilai felé tartottam, máskülönben megdögöltél volna szépen. Eddig mindig szólt. Bírd ki a tetejéig. Bírd ki. Jó, ezt legalább meghallom. Mondom, és még a telefonoknál is megmutatkozik ez az elszalódás, tényleg, amiről a Szigmai beszélt még az egyik short videóban, hogy van egy termék, szolgáltatás és egyre rosszabb. Minden. Még a Sony-s telefonom régebbi Android programa azért kicsit hangosabban szólt ennél. Kicsit egyértelműbben. A maránk az másodlagos. Egyébként horrort akartam mondani, hogy várható lett volna, azért még megnézem, hogy húsvéti horrorok mikor lennének. Ja, még az április 1-je elmaradt, mert már rohadtul fáradt voltam. Gondoltam letölök, aztán este 11 lett belőle. Legalább átjött a poén. A húsvéti horrorokból van összesen 3. Meg egy rage game, ami a múltkor is volt. Csak az még benne ragadt abban a múltkori húsvéti streambe. Meg is nézhetitek, ezt meg nem tettem töltőre. Csak áthelyeztem. Megnézem, hogy még hol van itt a legkorábbi live-ok között. Mert még elkezdtem volna itt a Genshin streameket. A megtekintés alapján...
hiszem itt a 3 húsvét hétfői horrorba volt. Ha a YouTube hajlandó lenne működni. Ja, igen, itt lehet hallani a poklot. A 3 húsvét hétfői horrorban, ami még 2 évvel ezelőtt volt. Fent van itt a vodok között. Azt fogom majd folytatni, mert még van legalább egy 6 világ, amit ki kéne vinnem. De ez mindenképpen csak hétfő, mert húsvéti horrorból annyi nincs. Hát ott se voltam. Jó. Na. És az utolsó rezinek. Szerintem legfeljebb ezt a gépet is javítatni, majd nyáron mennék el, vagy legkésőbb késő májusban. Mondom, én meg valami kiszenved ez a gép. Nem érdekel. Szóval cserélni kell valamit, akkor cseréljek mindent. 78, többet nem tudok. Momentből meg talán Butterfly, meg Esenhárból. 4-5 eddig sem nagyon használtam. Még az a pici nem. Ja, jut eszembe. Még ez is van, nagyon jó. Transformáló. Miből van rohadt sok? Pont a szaténból. Az remek. Bosszokat sokat nem öltünk. Megszakadtam volna, hogy itt mindenből sokkal kevesebb van, mint főmentésen. Jó, mehet az agyar, mert az úgyis mindig dobnak. Meg egy szatén. Nyilván anemót nem dobottam ott csak. Csak 2 kristály volt. Ja, és kaptunk egy tollat, amit a büdös helyben nem fogok itt használni. Legfeljebb, ha meguntam. Már teljesen. A fölmentésre is kipróbáltam ezt a fost. Ezt az enlightenment akármit. Nem éri meg. Hiába adja, akkor se éri meg. És az a szégyen tényleg, hogy ezekből a 3 ilyen fragment bigyuszból kioltható barlang is Notcry-ban. Ja, ezek a Notcry-jak. Tényleg csak olyan barlangot oltanak fel, ahol vannak artifektek, aminek a fele használhatatlan körülbelül. Meg toll. Jó, kösz. Ennél még annak is jobban örülnék, hogyha találnék egy NPC-t, aki nem tudom, mond valamit. És ennyi. Vagy ad egy nagyon pici questet, nagyon pici jutalmat, azzal is jobban ellennék, mint ezzel a nonsense baromsággal, amit bevezettek. Na de most már tényleg menjünk be a palotába.
megyünk. The story of the princess and the adventure team. Continue onward. Az egésznek a leírása csak ennyi. Itt a sárkány. Belopózzunk, éppen alszik. Jó mozgásérzékelős, remek, nem kell még egyszer meghallgatnom a questet. Agyájdalon, meg ő. Thanks to your help, the diverse seals have been broken. The notorious four divine kings of Narcissus, let us help you. With the divine of king of Narcissus. Azt mondja immunis a jégre. Miközben folyamatosan fagy. We have the upper hand with me. Any who is followed, the opposes is where. Jó, hogy el tudom olvasni, miközben koncentrálni kéne. The one with blonde hair tie us together now. Arrgh. Azt mondja, elfáradok, hát ez hülye. Azt hittem elütetted. Why do Narcissus' little minions Paimon? Why do Narcissus' little minions all need so many titles? The more useless the person, the more heads they need. Actually, they are mighty warriors who have caused us much harm during previous engagements. If the battle seemed easy, it was due to your great might. Ha könnyűnek tűnt a csata, akkor ez nektek volt köszönhető. Sorry, Nightwish Lotus, but our attacks can do nothing against these henchmen, so it is all up to you. Elég közeli borotválás volt, azt kell, hogy mondjam. You know, where is Princess Ladies? Doesn't look like there's any path ahead. To be honest, I didn't think this far either. Let's keep going up, shall we? How do we do that? Fel tudsz repülni, Paimon. Well, even if Paimon could do that, what would she do if she encountered Narcissus' minions? Igaz. Jó, van még egy bő fél óránk. And even if all the kingdom's treasures were up there, it would only feel like we found them if you were there too. Go up, you say? Ah, I understand. We do, one and all, have a certain amount of power. It is all magic given to us by the princess. Yes, but we can do some things with it. Tudunk vele csinálni dolgokat. But if we do... We were all born from the same source. I don't see why you would be unable to understand and accept this. Has this not happened before? I know, this in theory, but I just hate these things. I don't know why, but I just do. Don't make such a face, Anne. We were born from the same waters, and we are only this way because we bound ourselves into different shapes using thin films to keep the princess company. Coming together once again for her sake is not strange at all. Wait, what are you all talking about? As long as we can forsake our forms and join together, we can produce greater magic. This way we can send you to the tower's apex. Wait, but if you do that... You need not worry, friend. We came from the same body of water, so giving up our forms is not the same as what you would call death. Pure waters can turn into creatures of all sorts, and such changes do not only go one way. Igen, ez nem olyan, mintha egybe gyúrnánk néhány embert egy ilyen hatalmas nagy pudingbe. Nem olyasmi, mint a halál. Tiszta víz különböző lényekké tud változni.
És ezek a változások nem egyirányúak. Yep, even if we cannot adventure or fight alongside you, we can still progress together. Nightveres Lotus Spyman, what do you say? Ez nem a mi döntésünk. Pillanat. Csak te döntöd el, hogy tovább megyünk-e vagy nem. You're right, Irish Lotus, but give us our orders, ma'am. The tower's seals have been broken, which means they can no longer hold Narcissus back. Every moment counts. Alright, I'm counting on you all. Orders received. Leave it to us. Go with Irish Lotus and Paimon and make sure you save the princess. I leave Lyris in your hands. In that case, dear Pedichu, Mori, Colonel Kate and Yak. Okay, bye-bye. It's just like what happened at Morris Fountain. Vagy mi lett volna, ha fogtuk volna azt a buborékot a kútnál, és átvittük volna ide? Our power is derived from the princess. If so resolved, we can manifest it once more. Pull yourself together and let's go over Nightveres Lotus Paimon. Te megcsinálja ezt. Water is formless. What comes from water, it will surely return to it. Once we rescue Princess Lyris, she will be able to bring them forth again. It's just a portal. Where does this one lead, though? Yeah, Paimon. It's just a portal. Where does this one lead, though? I'm not sure either, to be honest. I have never considered what would happen after we enter the tower. Oh well, in that case, let's proceed with caution. Nézzük, mi van a túloldalt. Hány eventbe láttuk ezt a kaput? Yes, we should be careful. We're the only ones the princess can rely on. Chest. Ready? これは食べられそうだし、これも使えるな。Azért hiába ezen a mentésen még semmit nem oldottam föl innen, legfeljebb csak másoknak a világába gyűjtögettem a jeges teát. De azért már várom főmentésre a következő ilyen. Nézzétek, alszik! Wow, maybe a little warning next time. Mondtam, hogy jövünk. Paimon's kinda dizzy. There's so many books here. Ez egy könyvesbolt. What makes you think there'd be a secret underground bookstore ruins anywhere in Fontaine? Hát ki tudja, nem csak könyvtarak lehetek akkor, hanem árulták is. Ne egyen már mindenki egy helyen. Az, hogy olvasson. This place. This library has existed since long before we arrived. The contents seem to be ancient dramas. Children love to read books, but there is much they won't understand, so they will often ask adults to read the stories to them. Megkérik gyakran a felnőtteket, hogy olvassák fel nekik a történeteket, mert néha nem értik. In the books where there is an evil dragon, there must be heroes who hunt the dragon. If there is a mage, there must be a wandering knight. The Reconquista
must come to pass and the princess must be saved. Az ellenállásnak el kell jönnie, és a hercegnőt meg kell menteni. Mikor kiderül, hogy a sárkányt félreértették, mint rögtön az első interlude-ban, monsterban. And of course the chime will sound, and the tale of adventure will come to a halt. Yet it will not end. There will be another adventure, and another, and another, and one after that, until the children grow up and leave this place, és végül ők lesznek a főszereplők. And... Sorry, it felt like memories and feelings suddenly flooded into my mind. How strange. Well, as long as you're right, I never thought you might have been bewitched by Narcissus's magic or something. Doesn't mind me actually, so... Well, what do we do next? I'm not sure either. Bármi is legyen az eset, nézzünk körbe. Yep, first off. There's a door over there, but it looks like there's no way through it. Ti ketten át tudtok menni, én megmaradok. Növénylettel levizelem majd, aztán kinyílik. Hey, your hand's nice right now, you know. This will all be pointless if you don't come along. That's right. This tie sticks out like a sore thumb. Talán csapda lehet, csak úgy, mint nem látlam a Sumeruban. Paimon doesn't know either, but let's go all the same. End of the Narcissus and Christ Act 2, Kingdom Through the Looking Glass. Hardships experienced. Nehezményeket megtapasztalva, to obtain the holy blade that might defeat the Demon King, the knight broke into the ancient city, sealed using magic. A városban, amit mágiával szereltek elfele. Nem kezd gyorsabban lüktetni, úgyhogy ez nem tud semmit. Itt tudom visszamenni. Még ezek is szumeroba is villogtak. És esen le. Nem kellek azok a bogyók? Föltöltöm én így. Azt mondta, hogy nem ittál eleget? Azért. Narcissus bukott pajzsa. Úgy néz ki, mint valami zár. This is the center of the world. The castle where the dragon lurks, the tower that imprisons the princess. Az a világ közepes, hogyan számolta ki? Matematikusan. Sometimes it is the lost ancient city of Wise. Sometimes Arcadia, and sometimes it is even Golden Hyperborea. Ó, tényleg Hyperboreára itt hallottunk a legkorábban. Northcryban elég fontos lesz. Néha Y ősi városának nevezik, néha Arcadiának, máskor pedig az arany Hyperborea. Here many untrodden realms have been conquered. Here many heroes have defeated evil dragons. This is a place that brings with magic, and I was never really able to understand it. Children could see through a stone wall the imaginary griffins that whirl freely in the distant cloud-filled skies. A képzeletbeli Peter Griffinnek, akik repülnek a messzi felhőségekben. These four poles were the different adventure tales be the four seas,
and sometimes the four cardinal realms of this world. I could not understand these things either, but to accompany the children on their adventures, I played all sorts of roles. Jelentősen, mint az operáciás tengeren is túl, ahol a kultafarkomars, fúr, illetve túr, meg azon is túl, meg mindenen túl, ott se voltunk azon is túl. And it's more of those suddenly emerging memories. Yes. And are you alright? I don't know, I feel very strange. These memories are so beautiful, but terrifying too. Look there atop that small fountain. That is the holy blade of Narcissus and Kreuz. Csak úgy. Csak ugyan. Is it really? It looks, kinda cheap. Figyelj, Paimon, a szent penge. Mint akkoriban a brilliáns valorkardjánál. Oh, okay, Paimon gets it. It is the tale behind the blade, and one's belief in it that makes it a holy blade, right? Nem muszáj ragyogjon. With this sword in hand, Paimon best the kids sure felt it like invincible heroes, ready to take to the skies and do battle with their enemies, huh? Appropriately shaped wrenches and drying paws could also, in the right tale, be the holy blade. But one day a certain woman brought several wooden swords for the children to play, so that the drying paws would stop being used in fights. And who was that? Az intézet igazgatója. Azt már tudjuk. I do not know, it must have been someone who once lived here. Igaz, már tudjuk, hogy ez a gyárróház volt. Yeah, it does seem like the kingdom was once a lively place with all sorts of people in it. When you think about it like that, the holy blade must have been very important. A normal sword can cleave flesh, but the holy blade can cleave spirit and will. As such, even impervious dragons and formless illusions are no match for it. If the story of our adventure team is to reach its end, we will need the blade. Is it really that powerful? It just looked like a cheap wooden sword. Csak ő fogadd el, higgye a szentségében. Arcérték szerint. Sure, if you say so, but it doesn't look like we can reach it right now. Let's continue exploring. Maybe we'll find some way to break this magical bubble. But let's continue on. Princess Elise is still waiting for us at the end of the line. Ja, tényleg itt van ez a, hogy hívják. Jó, 20 percünk van. Jó, majd a leges legvégén majd megírom a véleményemet erről a verzióról is, mert tényleg soha büdös életben nem hajlandóak tanulni. Legalább ezt nem lökel, mint az elektrobarrier-ök. De nézzétek, mindjárt belefúrom magam, félig már benn vagyok. Ah. Mi van, Rákuci? Mert ezek is meg szoktak támadni, de... támadni? Csak így védekeznek, mennek hátra. Sírában nyírja. Mutatja így nyílla, hogy veszély, engem még soha nem ütöttek meg, még akkor sem hátat fordítottam nekik. Ugye? Na gyere! Gyere, Jó, ne zaklassuk tovább. Van elég a berreklistáink, miért nem engedett, hogy oda felmásunk? Pedig az is érdekes. Miért szálltam bele a buborékba, na mindegy.
Ooh. 狩人の小道具さ。 Oh, there's creatures from the Phantom are here. Is this Narcissus Kingdom Zoo? That it is not just ordinary wildlife. We've dealt with plenty of these impetuous creatures before, but every time you blink, more of them show up. You've dealt with them before. Imádom csata közben ezeket olvasni, mondtam már. Ja, 40%-on van, még magamat sem hallom, szerintem meg ti sem hallatok engem. これは食べられそうだし、これも使えるな。 Micsoda kagyló? Ja, egyébként azt elfelejtettem, hogy ezzel a mentésen sajnos előbb megcsináltam ezt a küldetést. Csak hogy ne legyen spoileres magamnak. A gólemeket legyőztük, meg a lómai birodalom is végre helyre tettük. És akik átváltoztak és lómai polgárként beszéltek itt a szigeten, hát már meggyógyultak. Hát nem tudok velük már úgy beszélni, hogy azok a párbeszédek már teljesen eltűntek, pedig tudjátok, hogy mennyire szeretem őket felolvasni. Wow, a bubble formation. Why would there be a bubble formation? Get behind the pillar. Ó, basszus. Ezek gyilkolnak. Take the high ground out to deactivate the bubble formation. Lője már egyet. Right, 見たことはあるかな。 Hoppa. Kitéptük a szívét. Actually, why is there a bubble formation here too? Was this meant to prevent invaders from kidnapping the princess? Úgy néz ki. Yes, that is the case. Also, we ran into some enemies earlier. Did you say that when Princess Lyris gave you her treasure, the tower stagnated and even Narcissus could not enter? Igen, amikor a kincsét neked adta, akkor tulajdonban megállt az idő, és még Narcissus se tudott belépni ide. There's a lot of stuff here that doesn't make sense. What's going on? I don't know either. I never thought about what would happen after we entered the tower. Also, this place feels very strange. I don't understand. I should never have been here before, but I find myself recalling, feeling many things. Do you too not feel it? Nem. Paimon doesn't either. Még mi mindent érzünk. Csak az emlékeket nem. Well, do you know what place this is in? This was the assembly hall of the Nazi-Synchronics Institute. The children would study here normally. I remember now, this was a lovely place. There was no sunlight, but it was always lively here. Egy szeretetteljes hely volt. Nem volt napfény, de mindig is élettel teli volt itt minden. The children of a lot of different dimensions, some of them as different as the two of you, but here they would study together, listen to tales of the Hydro-Archon and to tales older still. Történeteket hallgatóztunk a Hydro-Archonról, és még idősebben is hallgattuk ezeket a történeteket. Vagy nem, még régebbi történeteket hallgattunk még. Dimenziók. I mean that some children were very small and some were somewhat larger. Hey now, Paimon might be small, but she's got a big heart. Anyway, what about the princess? Was she a child too? Would the children hear stories about her? I don't know. Huh. Why does Paimon get the feeling that the story started drifting away from the princess ever since we teleported here? Kezd válni a torkom. Egyébként... Why does the story started drifting away from the princess ever since we teleported here?
No, this place must have something to do with her. Ja, egyébként meg ha már ezek a nagy streamek elmúlnak. Most már heti 2 horror próbálok majd tartani, még ha eddig is nem sikerült. De ne aggódjatok, minél több stream elmaradt, így is annál többet fogok majd bepótolni, így annál több lesz később. We must be able to find her at the end of this road. She will be happy to see us. Well, you're the local. I won't trust you. Ha már rárepültünk, az akkor... Well, let's continue. Our princess is still waiting for us at the end of the line. You hear the sound of a bell. There's the sound of the bell. Oh, does that mean the adventure is coming to a close and princess... there's a place ahead. Let's check it out as it's at the treasure. That was... Nem tudok elég gyorsan olvasni angolul ehhez. I must see what's inside the chest. Huh? A feather? Why would I ever put feathers in treasure chests? Do they just wake up and one day decide to do anything of him? Oh, ez volt az első treasure. Not pocket watch, it has ceased to tick and tuck. And its cover cannot be opened. Megszűnt ketyegni, és már nem lehet kinyitni. Green feather accessory. Sometimes this feather has the power to advance the story forward and bring it to an end. Its appearance itself represents a power that transcends the story. All yet well preserved, it must have been cherished by many people. Vége felé megjelenése testesíti meg az erőt, hogy a történetet tovább viszi. Sokan kedvelték ezt a tollat. Na, visszaértünk ide. Nem tudjuk, hogy miért. Ja, shortcut csak. Diamond's kinda dizzy. There are so many books here. Ez egy könyvesbolt. What makes you think there'd be a secret underground bookstore or is anywhere in Fontaine? Wait a minute. Is it just Paimon hasn't fully woken up yet, or is it deja vu? Haven't these things already happened before? There will be another adventure and another one after that. So even though the princess is waiting for us at the end of this road, it's just a bunch of connected loops in no real end. Másrésztről el tudunk innen menni, amint megtaláljuk az út végét. Huh? Do you have an idea where Lotus? Bármi gondolat? Menjünk keresztül azokon, amiken tudunk. Észrevettél bármi különöset, Paimon? You're asking Paimon? Hold on a moment. First, the baths here have been connected such that they form a ring, right? In that case, there'd be no getting out. Except that we were able to get on these paths, so there should be a way off them. There has to be a point from which we can break through. Next we saw that super powerful sword or something. Yes, the Holy Blade of Narcissenkreuz. It should be a key item in some way. És miből gondolod ezt? Well, it looks like a wooden sword, but it was inside a protective barrier. Would all that trouble be necessary if it wasn't important? So, Paimon thinks that we need to get that sword. Volt bármi észrevehető dolog? Paimon can't think of anything at the moment. Még ezt eddig is tudtuk, hogy kell a kard. Paimon nem tud, mint gondoljon ebben a pillanatban.
But that said, this style sticks out like a sore thumb, doesn't it? Paimon didn't just make that one up, by the way. When we passed this way before, it did feel weird how this style is not connected to the others. It has a different pattern. Nem köthető a többihez. És más a mintája is, hát nem lehetne észrevenni. Mint a szumerói csapda. Ez egy csapda lehet? Szép munka, Paimon. Wait, why are you praising Paimon so seriously all of a sudden? Paimon's not used to this. But you really do have an impressive mind, Paimon. As for me, my head's a mess. I can't get my thoughts straight. Don't beat yourself up too much. You're being assaulted by strange memories in this place. Anyway, let's think of how we can get out of this loop based on the stuff we thought of earlier. Ismét befelé. Nem, ha itt befejezném, akkor a francba. Nem tudom fennmaradni. Mi az, hogy ide visz minket? Mint ha megváltoztat volna a színe. Ó, ide kell a toll, tényleg. Szégyűjt a fedőre, what is you? Jabberwock's Holy Sword. Ez egy utalás? Monty Python utalás? Jabberwocky meg a... Monty Python's Hol... Mi volt ennek a neve? Quest volt a Holy Grail? We finally got it in the Holy Blade of Nazis and Rights. Wait, what's this? Ezt már olvastuk. Jabberwock's Holy Sword. A holy sword that bears a special meaning in a certain story. Ketten vannak már itt. Mi az, hogyha csak simán itt lebucskázunk? Nincs itt semmi. Még egy titkos feljegyzés ez. Néha tényleg sajnálom. De legalább működik a szék. És már megint itt vagyunk. Ó, már ketten vannak, ezek nem szaroznak. Oh, there's creatures from the continent here. Is this not Sacred Skimble Zoo? This is not. It's just ordinary wildlife. You doubt that we play these adventurous creatures before, but every time we blink, the more of them show up. We've played with them before, és úgy ezt mondom mi is. 私は帰ってきた。 Még egy kincs. Oda nem tesz semmit. 誰が置いていったんだ Oda csak common chest volt. És itt a csapda. Két csapda. Kár, hogy mindegyik inaktív. Jó, lehetett volna itt játszani velük. És megszólal a harang. Hear the sound of the bell, that's the sound of the bell. And there's something exactly like this happened before. Paimon recalls there was a chest. Igen. És már a másik oldalán vagyunk. Paimon's kinda dizzy. There's so many books here. Már megint. Jó, még egyszer nem menjünk körbe. Valaki azt akarja, hogy ez a történet soha ne érjen véget. Yeah, what are the animal Outward Lotus? Huh, you know what? Paimon thought that she hadn't fully woken up yet,
But haven't these things happened before? De tovább kell mennünk. Yes. Lady hercegnő vár minket az út végén. Oh, Paimon knows the last time we were here you said, on the other hand, we'll be able to live as long as we find the end of the road, didn't you? And there must be a way. Hoppá, már pénzünk is van. Legalább. Még legalább 169, nem is a pénzzel volt a legnagyobb probléma. Hopp, ez már maxos. 48, ojjej. Jó, van, már csak egyet kell felhasználni, és már 80-asak is vagyunk. Krisztameró. El kéne értük menni. Nem megyünk neki a falnak. Szent penge már ki lesz véve, na már hárman vagytok itt, hogy hányan? Bizony. Semmilyen feljegyzés nem jelent meg. Ó, itt a hármas. ちょっとしたテクニックさ。静粛 Ordinary life. Még mindig annyian vannak, mint a förgetleges. 手をつなぎましょう。狩人の小道具。神戸を垂れろ差し支えない 痛くしちゃうかも。 Ja, mit tudunk farmolni. 高き私は下げず静粛に Amerrántakból. És már precious. 誰が置いていったんだ。 És még egyszer nem fogok idejönni, mert luxurious nem fog adni. Három buborék, ezeket se kell már kikapcsolni. De őszintén ez olyan, mintha azokat a szörnyeket már legyőztük volna. És úgy mentünk volna oda. Nem tudom, miért kell kikapcsolni. Elvették az embertől a kihívást. You hear the sound of the bell. That's the sound of the bell. Huh? Didn't exactly sound of something exactly primarily that was a chest. És ezt is mondtad már, mi lesz, hogyha arra mentünk volna? Szerintem megszívtuk volna, semmi különös. Vagy hívtuk volna a liftet. Még mindig alszik. Ja, ezek utána bezárolnak. Payment's kinda dizzy, there's so many books here. Someone wants this tale adventure to never end. But the future of a story that constantly repeats will never come. Igen, az történetnek a jövője, ami soha nem ér véget. Igen, még mindig vár ránk, Paimon tudja, there must be a way. Ja, még 4 kapu van, úgyhogy legalább ezt 4-szer kell megcsinálni. Összesen. Közben lejárt az időnk, de azért ezt a loopot már be kéne fejezzem. Ne kelljen előre kezdeni. Itt most megint egy van, de már a kapun túl. És most senkit nem kell legyőzni. Középről eltűnt. Vagy az előző dolgoknak a különböző permutációját fogja végre végtelenségig vetíteni.
Jaj, harangoznak. The sound of the bell. It's not exactly this before. És mi lesz, hogyha... Megint? Bájban már megint. De tovább kell mennünk. Vár ránk minket. Vagy mit mondott? On the other hand, igen. There must be a way. Nem így. Ezzel mennyit szralkodtam, mennyit mentem körbe-körbe, mire rájöttem, hogy you cannot enter. Oké. Jó tudni. Phil, we can't just keep walking. Why don't we go back? Mit mondott Pályban? Pontosan. Az a chest, igen. Why don't we go back and see if we can find any clues? Most akkor... hogy így vissza. Jó, erre én nem gondoltam. Megszűnt a buborékja. Hoppári. Már rendesen enter. Jó, megvárok még egy teleport waypointot. Upgrade the Holy Blade. Már megint. Mintha nem lenne nálunk. Already appeared in your hand. This is the Holy Blade of Nazis and Kreuz. Hey, finally, the Holy Blade is ours. De nem lenne nálunk. Doesn't look like much, but once its powers are awakened, it will become a destructive and invincible weapon. How is it, Veres Lotus? Can you feel its power? Unlimited power. Come to think of it, and you did mention that the Holy Blade was originally a wooden sword that kids played with. That's right, when the young heroes from the Nazi Sanctuary's adventure team would pick this sword up, they would become able to defeat all foes in their tale. Legyőzhettek minden ellenséget a történeteikben. Well, let's just take this sword, shall we? Who knows, it might come in handy later. And if not, we can take it as a souvenir. Most már tényleg holy. Holy sword that bears a special meaning in a certain story. Grow with the help of the Holy Blade's power. Open the path forward. Na, ez már mindjárt más. Mennyi ilyen szint van? Ugyanaz, újra és újra és újra. Looks like the path leads downward rather than forward. This is a really long descent. It's so creepy. Don't worry, Anne. Veres Lotus is really reliable and really good with a wind glider too. Paimon knows you're worried about what might come afterward, right? Well, don't be. A real adventure is not only filled with challenges,
But also with unknowns. The most important thing is to come back from completing those challenges and unknowns in one piece and gain something in the end as well. Isn't that right, Veres Lotus? S kapjunk is valamit a végén, nem de? Te is azt mondtad, hogy Liris hercegnő csak előttünk van az úton, true. I believe in you, Knight Veres Lotus and in Paimon. You are wise and powerful, and you are also kind people. And ding ding ding, we have a winner. In that case, let's go. Add extra sask, as Genshin always says. Hoppá. Mi történt? Paimon feels like something should happen right about now. I feel uneasy too, and I've been frightened ever since we came down here. No need to worry, Veres Lotus will protect us no matter what, right? Még szép. Yes, I believe in the two of you. I just don't know what we will encounter later. We'll take anything as it comes. Still, best to be prepared, Veres Lotus. We might be in for a battle with Narcissus for all we know. Oh, ja, beléptem és akkor most már nincs visszaút. Jó. Megnézem, hogy még vissza tudunk-e jönni. Oda konkrétan. The adventure continues. És benn vagyunk itt, úgyhogy holnap nem minden fogjuk folytatni, hanem befejezzük végre a Fonteni Conquestet. Egyelőre ez ennyi is lett volna, de még egy kis napi még kijár. Holnapi napjukat meg Fontenra már állítom át. Úgy. Jó, Desert Bloom nincs nálunk. Ja, de itt van nálunk ide, akkor ki tudjuk átadni a növényeit. Hogy a pontok ne fagyjanak le olyan könnyen. Saba, here for a chat? I've been wanting to talk to somebody. Milyen az élet Arrow Village-ben? It's alright, I have food and Ez nem a napi quest. Várjunk. No, te gyerek. Te gyerek! No. Nem te adod a napit. Nem ő itt alul. Miért mind? Phew, losing the soil like this should work. Még mindig vigyázol erre a virágra? Yep, Granny soon gave me a lot of tips on taking care of flowers. Things like loosening soil regularly, trimming leaves, getting rid of bugs using various methods. And you shouldn't water them too often, or else the roots will rot. And I thought watering them every day was the way to go. Silona is ezt gondolta. To keep the soil moist and stuff. But it's a good thing, because I don't have to fetch water every day anymore. The staff was really far away. I have to continue trimming the leaves. In the meantime, could you fetch a small can of water for me? I've talked to Kazan. He said I could water the flowers today. Granny Kosum tanította ezt neked? Kinda. Granny Kosum knows everything. I always go to her when I have questions. I'm counting on you, one small can of water will do.
The watering can is over there. Be careful when throwing water. Don't let too much mud get into the can. Waterinken. Az hittem, hogy fejest tudnak ugrálni. From the step fell. Itt vannak a kutashelyek. God, this was full of sanded mad. Let's not think from something else. When this one should do the trick, let's bring this water. The Nermin. Kazan. What I do for someone to teach me how to talk to children. Hogy ne futkarásztanak erre, best of luck to you. Felmegyünk a hídon. Hídon? Fölvonon. Pont középre. Hogy? Did you fetch the water? Oh, as the summit? Great, I'm gonna start watering the flowers. Please wait a second. Let me start watering the flowers. Még annyira baj, a sár is van benne, legalább kap egy kis tápanyagot, már abban van tápanyag, amiben sár kivettem. Yeah, this should do it. Granny Coulson says that when you're watering plants, you should stop when the water starts seeping out from below the flower plot. Because that means the soil has been soaked through. You need to water them once every 3 days. Ah, sorry I got carried away. Here's the reward I promised. Thank you for helping out, traveler. Which tool should I use for trimming leaves? Egyikük se. 星と深淵を目指せ。無事今日の依頼を達成しましたね。ありがとうございます。これが報酬です。Jaha, már primo. Holnap után az utolsó pillanatokban álljaj. Hogy ebből nincsen túl sok. Skölkre rámegyek, ezzel meg megnézem. Mennyi a piti? 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 47-es piti. 63-ason állnánk. Egészen pontosan. Gyorsan felolvasom a köszöntőjét és lelépek. Battle Pass Chronicle, minden. Satisfactory, meg még van idő. A familiar place. Haha, not quite a strange place, but I'll admit it's interesting. They've got this amazing thing called Kuvaki that powers all kinds of machines.
I even met a robot girl in FA. Pretty cute actually. Saw her climb 3 stories with her bare hands just to help some kids get a balloon down. Behind her workshop there's a huge duck-shaped machine just sitting there. Oh, and the workshop's owner, I know. She's a genius. We ended up talking for ages. Circuit layouts, mechanical structures, one idea after another. If the robot girl hadn't reminded us, we probably would have forgotten to eat. Anyway, knowledge is like that is too good to keep to myself. Here, I come with my notes for you. Trust me, they're worth a look. Megéri ránézni. És akkor meg ezt a tired jail csinálok. Kis cukor. Mindzseli, van belőle valami sok. Nem így. Jó, egy 10-est. Annyi elég. 4-et csinál belőle, nagyon jó. Aloy specialty. The cross section looks perfect. Its shape is regular and it gives off a cool air. At first Aloy seemed a bit apprehensive as to whether you'd enjoy this rather unique dessert, but she was relieved when you wolfed it all down in one go. Szóval ennyi lett volna ez a mai stream. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Legközelebb talán majd. Nem talán, hanem biztos, holnap fogunk találkozni a Fonteni Arkham Quest befejezésével. Legalábbis az egyik felének a befejezésével, már mennyire engedik. És 3 nem húsvéti horror, a este 8-kor. Várok mindenkit. Addig is, szevasztok! És ha tetszett, ne felejtsétek el feliratkozni, lájkolni, amit akartok, szevasztok! Hogyha maradtak itt.